Köszöntelek, Hefner Attila vagyok, Magyarországon élek, spirituális gyógyító vagyok, dobokat készítek, és zenész vagyok, énekes, zeneszerző. 6 gyerek apukája, 52 éves. Ezt az üzenetemet a Föld spirituális gyógyítóinak küldöm, a sámánoknak, a mágusoknak, azoknak, akik az elmúlt évtizedekben a Föld lakók életének megjobbításán, a világ meggyógyításán, az életünk rendbetételén dolgoztak. 3 nappal ezelőtt egy dobot kezdtem el készíteni, és készítés közben a szarvas tehén szelleme, tehát a bőrnek a tulajdonosa megszólított, és azt mondta nekem, hogy szeretnék hozzád tartozni, szeretném, hogyha a te dobodon lehetnék. Na most tudni kell rólam, hogy eddig 1000 dobot készítettem, életemben is az elmúlt 1 évben nem volt dobom. Elajándékoztam a dobomat egy nagyon remek, nagyon komoly magyar családapának, aki Jurtában él, és aki számomra nagyon szimpatikus volt. Azóta nem volt dobom, és bár sok embernek készítettem azóta is dobot, de nem éreztem, hogy dobra van szükségem. Én úgy gondolom, hogy a szarvas tehén, aki ennek a gyönyörű bőrnek az egykori viselője volt, rajtam keresztül üzenni kíván azoknak a gyógyítóknak. Nem tudjuk, hogy hányan vagyunk a Földön jelenleg. Lehet, hogy akár több 10 000 vagy több 100 000 emberről is beszélhetünk, és én is közéjük tartozom. És én nagyon komolyan veszem ezt az üzenetet, ugyanis pont akkor volt, amikor ezt a dobot készítettem, akkor jutott tudomásomra, hogy Indiában nagyon nagy problémák vannak, hatalmas asszály, hatalmas elhalálozás, evakuálás van. Nagyon sok 100 000 embert kell kimenteni. És nagyon szomorú voltam, és most is nagyon szomorú vagyok. Úgy érzem, hogy a Földön nagyon-nagyon nagy a káosz, nagyon komoly problémák vannak. Vagy túl sok a víz, vagy túl kevés a víz, vagy túl sok a meleg, a tűz, vagy túl kevés. Tehát teljesen el van harmonizálódva minden, és ugye most hiába csinálnék egy olyan videót, ugye azt szerettem volna először, hogy készítek egy olyan videót, hogy na gyerekek, gyertek testvérek, doboljunk, hogy legyen sok víz, Indiában legyen újra sok víz, de hogyha most ez megtörténik, és akkor közben egy hét vagy 2 hét múlva, ugye végre, amit nagyon várnak, a monszun beindul, és mi meg dobolunk, és valaki megnézi ezt a videót mondjuk 2 hónap múlva, és dobol, akkor lehet, hogy akkor már pont túl sok lesz a víz. Tehát mindenféleképpen azt gondolom, hogy nekünk, gyógyítóknak a Földön, sámánoknak, mágusoknak, tanítóknak nem az a feladatunk, hogy egy-egy adott problémát, ahol baj van, ott
gyorsan orvosoljunk, úgy, ahogy mi gondoljuk, hanem úgy általában véve kellene a harmóniát rendbe tenni a Földön, és nagyon fontosnak tartom azt is elmondani, hogy nem a Föld anyát kellene gyógyítani, nem a Földet, hiszen ő nem beteg, hanem mi vagyunk betegek, tehát az élő lények, az emberek elsősorban. Mi okoztuk ezt az elharmonizálódást, ugye? És alapvetően nekünk, akik gyógyítók vagyunk, és akik sámánok és táltasok, mágusok, spirituális tanítók vagyunk, összehangoltan kellene működnünk annak érdekében, hogy megmentsük az életet itt a Földön. Nem a Földet kell megmentenünk. A Föld, köszöni szépen, jól van, mint isteni anyai rész, problémamentes évmilliók óta. A civilizációk folyamatosan megszületnek és kihalnak rajta. Nálunk most a probléma, úgy gondolom, kedves gyógyító testvérem, hogy az emberiség maga jelenleg a rosszat okozó emberiségnek kell magát kihúzni a bajból, és ebben ugye mi nekünk vállalásunk van, gyógyítóknak, ebben nem elég csak hangzatos dolgokat mondani, hanem össze kell fogni, el kell kezdenünk közösen, tudatosan teremtenünk annak érdekében, hogy a gyermekeink, unokáink még életben maradhassanak és tovább folytathassák a mi küzdelmünket, amit az őseinktől, ugye azt a csodálatos minőséget, amit az őseinktől kaptunk, mi 100 év alatt teljesen tönkretettük. Tehát nagyon-nagyon komoly a feladat, nagyon komolyan oda kell figyelnünk, hogy mit teszünk, hogy tesszük, és ugye az internet nagyon jó lehetőség arra, hogy kapcsolatba kerüljünk. Én régóta próbálkozom, ugye körülbelül 20 éve készítem a dobokat, azóta vagyok tudatos sámán ember, és nagyon komolyan próbálkoztam felvenni a kapcsolatot a világ különböző pontjain élő gyógyítókkal, spirituális központokkal, spirituális csoportokkal. Legutóbb például Olaszországba küldtem rengeteg e-mailt, és akár 100 vagy 150 e-mailt is elküldtem, és azt tapasztaltam, hogy semmilyen válasz nem jött. Azoktól a sámán dobbal, sámán gyógyítással, vagy sztréga, mágus gyógyítással foglalkozó emberektől, akik potenciálisan partnerek lehetnek, és ennek főleg maga az internetes levélküldési rendszer az oka, mert sokszor a leveleink ugye belekerülnek a szemetes ládába, az e-mail fiókunkban, és tudomásunk sincs már egymásról. Én ezért gondoltam azt, hogy ugye, ma mindenki, aki a gép előtt ül, telefonon vagy asztali gépen, a filmeket nézi, a tanításokat keresi, és azt gondoltam, hogy most így személyesen küldöm el a kérésemet, az ajánlatomat neked, kedves gyógyító testvér, hogy nézzünk egymás szemébe, láss és hallj engem, mert ez így személyes. Nem tudok elmenni, nem tudom, hol vagy, nem tudom, hol keresselek,
nehéz az utazás, nehéz a kapcsolatteremtés fizikailag, de itt a virtuális valóságban, a neten, az interneten lehetőség van arra, hogy kapcsolódjunk. És arra is lehetőség van, hogy akár több százan, több ezren a Föld különböző pontjain a technika segítségével együtt konferenciát tartsunk, hogy együtt szertartást végezzünk, hogy akár ez több millió ember is élőben láthassa. Tehát óriási lehetőség van a kezünkben, éljünk vele. A 24. óra utolsó pillanatában létezik a jelenlegi civilizáció. Úgy gondolom, hogy ebben sokan egyetértünk, és ez nagyon szomorú hír, főleg úgy, hogy 6 gyerekem van, és még ha én most a következő időszakban elmegyek innen a Földről, de én már megéltem dolgokat, én rengeteget alkottam, én teljes életet éltem, és én szeretném, hogyha az én gyermekeim és az unokáim is teljes életet élhetnének, ha megtapasztalhatnák azt a csodálatos természetet, ha megtapasztalhatnák azt a csodálatos érzést, hogy anyák és apák lesznek, hogy szerelmesek lesznek, hogy családjuk van, hogy unokáik vannak. Semmiféleképpen nem szeretném azt, hogy az én unokáim, ha felnőttként majd valamilyen bunkerban vagy akármilyen ilyen menekült táborban a Földön majd azt mondanák, hogy az én nagyapám, a Hefner Attila, miért nem tett meg mindent azért, hogy ha már gyógyító volt is, ha már tanító volt is, ha már sámán ember volt, miért nem fogott össze a világ gyógyítóival, és miért hagyta, hogy ez történjen? Indulj el, az bajom van véled, fáj a szívem érted, az bajom van véled, majd meghallok érted, indulj el. Én ebben a teremtésemben, ebben a minőségemben, alkotásomban küldöm el most hozzád ezt a videó üzenetet, kedves gyógyító testvér, és felajánlom neked az együttműködésemet, a tudásomat, és engedd meg, hogy pár gondolatot még megosszak veled, nem akarom sokáig az idődet rabolni, de vannak ötleteim. A szarvas, tehén sugott nekem sok-sok dolgot, és engedd meg, hogy kapcsolatot teremthessek veled, engedd meg, hogy a gondolataimat, az érzéseimet megosztassam veled tiszta szívemből, és fogadjuk el egymást, és dolgozzunk együtt. Szarvas pika, ha meglátnál, visszafelé, ha fordulnál, el ne fussál. Szarvas pika, ha meglátnál, visszafelé, ha fordulnál, el ne fussál. Fiamért áldozz velem, ki csalódott, ki elveszett, kit a népe megcsalatott, vérétől elárultatott. Fiamért áldozz velem, ki csalódott, ki elveszett, kit a népe megcsalatott, vérétől elárultatott. Amikor én kisgyermek voltam, akkor körülbelül 3-4 milliárd ember élt a Földön, és most ennek a duplája született le. És ilyen még nem volt ebben a civilizációban. Nagyon sok a baj, nagyon sok a probléma.
Itt most jelenleg Magyarországon, ahol ezt a kis videóüzenetet küldöm, 35 fok van jelenleg. Gyermekkoromban 45 évvel ezelőtt, amikor már 27 fok volt, akkor már kánikula riadót tartott az ország, és nagyon-nagyon kevésszer volt ilyen állapot. Ugye jelenleg Indiában most éppen a napokban 53, 54, 55 fokot mérnek. Ez a sok-sok leszületett emberként leszületett lény rengeteg szenvedést él meg Afrikában, Indiában és Ázsiában is. Nekünk, fehér embereknek itt Európában attól függetlenül, hogy nagyon nehéz elviselnünk ezt a sok anomáliát, ezt a világvége előtti állapotot, még sokkal szerencsésebb a helyzetünk, mint ezeknek az embertestvéreinknek. És a problémát abban látom, hogy ugye a finálé zajlik, világkorszakváltás előtt vagyunk, ugye a vízöntő korszak következik, a 26 000 év végén járunk, és mindenki jelen akar lenni ebben a fináléban. Azok a fejletlenebb lények is, akik az elmúlt évezredekben sorra buktak el, sorra követték el a hibákat. És sokan tudatosan születtünk ide a Földre azzal a céllal, hogy ebben a fináléban, ebben az utolsó felvonásban segítünk ezeknek az eltévedett lelkeknek, és az újaknak is segítünk. És az eddigi életünk, ugye az elmúlt évtizedek arról szóltak, hogy egyáltalán feltérképezzük, hogy miről is van szó. Most már aránylag tisztában vagyunk a helyzettel, de még nem fogtunk össze. Tehát elszigetelten, egymástól elszigetelten dolgozunk, szertartásokat végzünk, dobolunk, énekelünk, táncolunk, gyógyítunk, és nem tudunk egymásról. Ugyanakkor, ha megnézzük a különböző világvallásokat, akkor roppant torz a kép, tehát azok a vallási vezetők, és azok a politikusok, és azok a világi vezetők, akiknek dolga lenne, és akiknek lehetősége lenne rendbehozni a dolgokat, azok egyáltalán nem akarják, nem teszik a dolgukat. Nem szeretném ebben a kis videóüzenetben a különböző nagy világvallásokat, ugye a keresztény, a zsidó és a muzulmán vallást kritizálni, de a probléma ott van, hogy a 4 elemi minőség, a tűz, a föld, a levegő és a víz minőséget már nem tiszteljük meg, nem értjük ezt az egész rendszert, úgy, ahogy a régi ókor előtti korokban az emberiség értette ezt a működést, és ugye csak a tűz minőség, az atyai minőség, melyet a vallásokban is ugye megtisztelnek, és ugye Allah, Jahve néven tisztelnek több 100 millióan, és kifelejtik ebből a minőségből a föld anya minőséget, tehát szinte az egész földbolygón csak mi sámán tudatú emberek vagyunk, akik egyáltalán kapcsolódunk a földanyához, és a tömegek azok nem. A tömegek azok vagy ateisták, nem tartanak semmilyen fölsőbb szellemi és spirituális világot.
alkalmasnak az életük rendezésére, vagy pedig egy nagyon eltorzult vallás szerint tévúton járnak. Jézus ezt úgy fogalmazta meg, ugye a János evangéliumából ismerhetjük, hogy az, akit imádtok, az, akit tiszteltek Jahveként, az nem azonos az én szerető mennyei atyámmal. Jahvére Jézus egyértelműen azt mondja, és azt kell, hogy megállapítsam ebből, hogy nem az atyai minőség, tehát ő még csak ha az atyai minőségről beszélünk, és a férfi isteni részt imádja valaki, és ezt Jahvéval azonosítja, az akkor sem ami az igazi. Nemhogy még a föld, az anyai minőséget megtisztelnék az emberek. Tehát az Isten képben, a vallásokban és az emberiség zömében nincs benne női minőség. Régen, még a zsidóknál is Asaraként Isten anyát is tiszteltek, és a mi őseinknél, tehát a magyarok őseinknél, a szkítáknál, a hunoknál, a pártusoknál egyértelműen lehet látni, hogy az anya Isten egyenrangú volt az apa Istennel. Ezt mi sámán emberek tudjuk alkalmazni, és hogy abban a pillanatban, hogyha mi egységre jövünk egymással, és mi kifejtjük a tudásunkat, és egységesen lépünk fel, és mondjuk az Avatar filmből ismert módon, ahogy az Avatar filmben az Evát tisztelték, és szoros kapcsolatban működtek vele, ugyanúgy a mi dolgunk is ugyanez. Tehát olyan szertartásokat, olyan találkozókat, olyan konferenciákat kell tartanunk, ahol a földanyát, Gaját, Tarát, Anahítát, Ukkót szeretjük, és vele közvetlen kapcsolatba lépünk, és az ember tömegek is ezt a katarzis élményt élik meg velünk együtt. Abban az esetben, hogyha ez nem történik meg, tehát nem kapcsolódunk a saját fenntartónkkal, az Isten anyával, akkor az élő lények, a fák, a természet, az állatok és az emberek inharmóniába kerülnek a saját éltetőjükkel, és ezért vannak ezek a kataklizma váltások, ezek vannak az üvegházhatás, ezért vannak a katasztrófák. Ezen változtatnunk kell. Összefogva, együttesen, óriás szertartásokat kell létrehoznunk, akár az interneten, akár személyesen. Az én országomban tisztelettel és szeretettel várok minden
kollégámat, minden gyógyítót, minden sámán embert, asszonyt és férfit, és akár itt is ezeket a szertartásokat végezhetjük. Ehhez csak egy kapcsolatot kell teremteniük, akik nézik ezt az adásomat velem. Egy üzenetet, egy e-mailt küldjetek, és én megszervezem ezeket a találkozókat. De ugyanúgy nagyon szívesen el is megyek bárhova, a világ bármelyik pontjára ilyen szertartásokban részt venni, ilyen szertartásokat megszervezni, lebonyolítani, vezetni. Ez elsődleges dolog. A másik nagyon fontos probléma, hogy a 4 elemi minőséget újraéltessük, és ugye ne csak a tüzet imádjuk, és ne csak a tűz körül énekeljünk, táncoljunk, hanem mind a 4 elemet, a tűz, a föld, a levegő és a víz minőséget is ugyanolyan pompával, ugyanolyan alázattal tiszteljünk meg a szertartásokon. Ez elengedhetetlen, hogy mi ne középen legyünk. Tehát nem a tűznek kell középen lenni. A tűznek a napkereszt 4 pontjából az egyik ponton kell lenni. Ugyanúgy kell, hogy legyen a föld minőségnek is egy áldozati hely, vagy oltár, ugyanúgy kell, hogy legyen a levegő minőségnek és a víz minőségnek is egy áldozati oltár. És középen pedig van az élet, én, a fa, az élet maga. Magyarul ezt úgy mondjuk, hogy a szer elem, a szer. Nagyon fontos dolog az üzenetemben, szeretném azokkal, akik még erről nem tudnak, megosztani, hogy a magyar nyelv az talán a szanszkrit nyelvtől is régebbi nyelv, nincsenek benne nemek, nagyon-nagyon bonyolult és nagyon-nagyon gyönyörű a teremtés nyelve. Az angol alkalmatlan arra, hogy ezeket a minőségeket meglássuk, megérezzük. Indulj el egy úton, én is egy másikon. Indulj el egy úton, és én egy másikon. Indulj el, indulj el, indulj el. A magyar nyelv nagyon alkalmas arra, hogy ezeket a principiumokat, ezeket az ős isteni minőségeket megértsük. És nagyon fontos dolog elmondanom, hogy az ősi magyar írás, a székely magyar rovásírás szintén ez nagyon-nagyon különleges matematika szerint működik, és én felajánlom a drága, kedves, tisztelt gyógyítóknak, a más országoknak a kultúrájában felnevelkedett és más nyelven beszélő sámánoknak és gyógyítóknak, hogy segítek abban, hogy megismerjétek ezt a nyelvet, az én nyelvemet, amin most beszélek hozzátok, és segítek alapszinten megtanulni a mi jeleinket, a rúnáinkat, ahogy ti nevezitek, a rovásírásunkat. A rovásírásunk több 10 000 éves bizonyítottan működő rendszer, egész Ázsiában, egész Közel-Keleten találunk, és Európában is nagyon komoly 20-30 000 éves leleteket. Tehát sokkal régebbi a magyar nyelv és a rovásírásunk, mint akár Nimród, Ménrót apánk, ugye a bábeli zűrzavar
a nyelvek összekeveredése időszaka, tehát attól még több tízezer évvel is régebbi. És ugye természetes, hogy minden nemzet a saját, minden kultúráját tartja a legfontosabbnak. Én nem vagyok nacionalista, én nem akarom a magyarságot előrébb tenni, a magyar nyelvet sem akarom előrébb tenni a többi csodálatos nyelvtől, de úgy érzem, hogy szüksége van a gyógyítóknak és a tudatos, spirituális föld lakó gyógyító embereknek megismerni ezt a kultúrát, ezt a zenei világot, ezeket a rovás jeleket, magát az egész gyönyörű nyelvünket. Egy találkozón, amit ha meg tudok szervezni, vagy egy olyan találkozón, amire engem meghívnak, ott erről előadást szeretnék tartani, és ezt szeretném elmondani, és olyan kollégákat bemutatni nektek, akik már nagyon komoly tudósok ebben a témában. Hogyha tovább megengeditek, hogy tovább beszéljek erről a tanításról, és erről a szarvas tehén üzenetéről, hogy nagyon fontos az 5 szkíta tanítók, ugye a legrégebbi Krisna, utána ugye Buddha, Zarathustra, Jézus és Máni, tehát Krisna, Buddha, Zarathustra, Jézus és Máni, de ha egy 6. avatárt, ugye mert ők avatárok voltak, és hozzáteltek Attila király, a hunok nagy királya, akinek ugye mi magyarok csak nagyon nehezen férünk hozzá a tanításaihoz. Tehát ezeknek a megmaradt tanításait kell, hogy a szertartásokon értelmezzük, és az emberekkel megismertessük. A szkíta erkölcs, ez nagyon fontos, tehát a szkíta erkölcsi tudás, ugye, melyből a lovagi korba is utána átkerült a lovagi erkölcs, ez a legősibb ebben a civilizációban, legősibb tanítási rendszer, és úgy gondolom, hogy az embereket nem szembefordítani kell a saját vallásukkal, mondjuk a római katolikusokat, vagy a reformátusokat, protestánsokat, a muzulmánokat, és nem kell szembefordítani a saját profitájukkal és a saját hitükkel,
de ha nem érzik jól magukat abban a vallásban és azokban a szokásokban, és hiányérzetük van, akkor lehetőséget kell nekik adni arra, hogy megismerjék ezt az ős tudást, és ezt az erkölcsöt, mert vadállatok módjára élnek ember milliárdok a Földön. Még Indiában is, ugye, ahol a Bharat, a legősibb, a nép él, ott is folyamatos békétlenség, háború van a pakisztániakkal, csillagászati program, meg holdra szállás, meg minden. Teljes káosz van, és ezért van annyi szenvedés. A vallások egymásnak feszülnek, egymást gyilkolják a saját vélt igazuk miatt a különböző vallási előjárók utasítására az emberek. Úgy gondolom, hogy nem megszüntetni kell, és nem harcolni kell, hanem meg kell mutatnunk magunkat. Öntudatra kell ébrednünk nekünk, sámán úton járó embereknek, és fesztiválokat, programokat, filmeket, tanításokat együtt kell szerveznünk, együtt kell meg kell először is egymást ismernünk, és ezek után együtt kell fellépnünk, alternatívát kell adnunk az emberiségnek. Mert amennyiben nem tudjuk ezt megcsinálni, akkor megmondom őszintén, hogy úgy gondolom, hogy vége. Tehát hamarosan így itt vége lesz mindennek. Sarvesham Swastir Bhavatu. Sarvesham Shantir Bhavatu. Sarvesham Purnam Bhavatu. Sarvesham Mangalam Bhavatu. És úgy gondolom, hogy például a János jelenések könyvéből megismert módon arra várunk, hogy majd Mihály arkangyal hadai ugye legyőzik a gonosz fenevadat, akkor nagyon tévedünk. Nekünk kell ugye idézőjelben legyőzni, leláncolni. Tehát nekünk nem lehet pusztítani. Mi nem fogunk pusztítani. Senkit nem akarunk elpusztítani. Meg kell, hogy fékezzük ezt a gonosz minőséget, ami az Illuminatiból, a globális nagyhatalmi rendszerből jön. Ezt a sátáni minőséget, ezt a pénzharácsolós, önző, pusztítani akaró minőséget. Meg kell, hogy fékezzük, el kell, hogy veszítse saját magától az erejét. Nekünk ezt nem lehet erőszakkal megtenni. Fegyverrel nem lehet megtenni. Az értelem, a tudás és a szeretet az, ami a mi idézőjelbe vett fegyverünk. Ezzel saját új világot építhetünk. Áldott béke, szállj lelkünkre, szállj Ázsiára, Amerikára, szállj a világra, minden tájra, szállj le a földre, mindenki várja.
Én úgy látom, hogy az emberiség, tehát ez a 7-8-9 milliárd ember, akiről most beszélünk, folyamatosan támadás alatt van, nincsen önvédekezése, nincs erkölcse, nincs Isten, valódi istenképe, és védtelen az ellen a pár ezer gonosz, tudatlan lény mesterkedései ellen. Meg kell erősítenünk az emberiséget, meg kell erősítenünk a családjainkban az embereket, a barátainkat, a népünket, a biztos tudásban. Ennek van módszere, ezt meg lehet tenni. Amikor beszívjuk az oxigént, amelyet a növények ugye termelnek, akkor utána, amikor kifújjuk a széndioxidot, tehát saját magunkkal megtelítjük a szén minőségünkkel, leadjuk, ugye magunkkal etetjük ugye a növényeket, hisz a széndioxidot a növények fogják felvenni, akkor tudatosan kell tudnunk a szeretetet, a szerelmet, a gyönyörű, szép minőségeket, az érzést, egy biztonságos, egészséges életérzést kilélegezni. És nem a depresszióval, nem a félelemmel, nem a fájdalommal kell, hogy feltöltsük ezt a kilélegzett széndioxidot. Mert utána ezt a növények is magukba táplálékként fogadják, és benne lesz a program. És azt az oxigént, amit már ők majd visszaadnak nekünk, azt is a depresszió, a félelem, a fájdalom, a szomorúság fogja áthatni. Ezért nagyon fontos, hogy ne csak az üvegházhatásra koncentráljunk. Annak a széndioxidnak a minősége, nem a mennyisége a fontos. Maghangtárú szerve, magom terűszerte, magam áradj fénybe, magamat tör felszínre, maghangtárú szerve, magom terülj szerte, magam áradj fénybe, magamat tör felszínre, maghangtárú szerve, magom terülj szerte, magam áradj fénybe, magamat tör felszínre. Én tudom azt, hogy nehéz embernek lenni ma a Földön, és nekünk, gyógyítónknak feladatunk most, hogy az egészet együtt kezeljük, és ne csak egyrészt a saját kis környezetünkre figyeljünk, hanem folyamatosan imádságokkal, meditációval, szertartásokkal, konferenciákkal, beszélgetésekkel, dobolással, énekekkel tisztítsuk az ózon réteget, ezt a ionoszférát. Hát tudatosan kell mostantól dolgoznunk, ha életben akarjuk látni még a gyermekeinket és az unokáinkat is. Fogok még egy pár videóadást csinálni, külföldi nyelvekre is lefordítva. Szeretnék szólni az egyszerű emberekhez is, és szeretnék szólni a gazdag, világirányító lényekhez is. Én ezt az első kis műsoromat most nektek küldöm, neked küldöm, kedves gyógyító testvérek, kedves gyógyító barátom. És kérem, hogy vegyétek fel velem a kapcsolatot, kezdjünk el együtt dolgozni.
csodákra fogunk ébredni, csodákra vagyunk képesek. A javaslatom, hogy az első ilyen találkozó szeptemberben legyen, a tavaszi napi egyenlőség idején, szeptember 21-e környékén. Én addigra megszervezem itt Magyarországon az első találkozónkat, akár több ezer embernek is. Megszervezem a szállást, az étkezést, megszervezem a területet, a helyet, de addig ugye nagyon sok meghívást kaptam, most például Észtországba is, és Litvániába, más helyekre. Nagyon szívesen megyek el ezt a dolgot megbeszélni. Ezt a dobot, melyet magamnak készítettem, felajánlom annak az embernek, annak a gyógyítónak, aki a legtöbbet segít nekem a föld lakók egészségének, a létezésének a megmentésében. És ez egy vándordob lesz, el fogom küldeni annak az embernek, aki a legjobban megérezte az én tanításomat, az én ajánlásomat, az én üzenetemet, és ha ő elfogadja, akkor személyesen fogom odaadni neki, és majd ő továbbadja, amikor ő akarja. Egy olyan embernek, akit ő alkalmasnak tart arra, hogy ezt a dobot használhassa. Remélem, hogy amikor majd a 100. ajándékozásban megint én leszek, akinek ajándékozni fogjátok a dobot, akkor a Földön már béke lesz, a Földön már egészség lesz, már harmónia lesz, már áldás lesz, és eltűnik a gonoszság, a tudatlanság, eltűnik a félelem, eltűnik a fájdalom, eltűnik a pusztítás eszménye. A bőr további részeiből, ami maradt, pedig ilyen pici sámán dobocska talizmánokat készítek feleségemmel, és körülbelül 100 ilyen pici dobocskát hozunk létre, és része lehet mindenkinek ennek a szarvas tehénnek az energiájából. Köszönöm, hogy meghallgattatok, testvérek, veletek vagyok, szándékaim nemesek, látni fogjátok az elérhetőségemet, várom a megosztásokat, várom a leveleket, az üzeneteket. Egészség, áldás, szeretet.